Egy random csávó $20 akart eladni egy $50 ajándékkártyát a bárban. Azt hittem átbasz, de basszus. Egy bárban voltam, amikor odalépett hozzám egy fickó azzal, hogy eladna egy $50 ajándékkártyát 20-ért. Azt hittem valami átverésről van szó, de kíváncsi voltam, ezért megkérdeztem, miért adja el. Azt mondta, hogy pincér a szomszédos étteremben, és egy vendég adta neki borravalóként az ajándékkártyát. Aznap este ki kellett fizetnie a lakbérét készpénzben, ezért próbálta eladni. Még mindig nem hittem neki, így azt mondtam, megveszem, ha velem jön az étterembe, és ellenőrizzük a kártya egyenlegét. Beleegyezett, és elmentünk az étterembe. A hostess leellenőrizte az egyenleget, és megerősítette, hogy $50 van szó. Lenőtem a kalapomat, de még mindig nem voltam teljesen biztos a dologban. Megkértem, mutassa meg a személyi igazolványát, hogy bizonyítsa, tényleg ott dolgozik. Egy pillanatra hezitált, de aztán előhúzta a tárcáját, és megmutatta az igazolványát. Az étterem logója rajta volt, és a neve is. Engem meggyőzött, úgyhogy odaadtam neki $20 a kártyáért. Megköszönte és továbbállt. Később a héten az ajándékkártyát arra használtam, hogy vacsorát vegyek nekem és a barátnőmnek. Nagyszerű étel volt, és jó érzés volt tudni, hogy segítettem valakinek.